Sok szeretettel köszöntöm Önöket, én Dér András filmrendező, képalkotó vagyok, nem művészettörténész. Skratka, lepo vas pozdravljam, jaz sem Andraž Dér, jaz sem režiser in v bistvu likovni ustvarjalec, nisem pa likovni kritik. Úgyhogy tőlem semmiféle okosat nem fognak megtudni ezekről a képekről. Po teh slikah od mene ne boste zvedli nič pametnega. Én körülbelül fél órával ezelőtt megtudtam, hogy ezt a kiállítást meg kell nyitnom. Približno pol ure sem izvedel, da moram odpreti to razstavo. Tehát, mint darázs a mézbe zuhantam bele, de ez egy kellemes feladat. Skratka, to je prijetna naloga, padel sem v to kot osa v med. A képhez van némi közöm a képalkotónak. Kot slikar imam seveda nekaj povezav z temi slikami. Ja, a képzőművészet, hál' Istennek a fotográfiának köszönhetően felszabadult a realizmus békjójából, tehát a valóság direkt megmutatása alól. Skratka, zahvaljujoč Ištvanu Haju se je slikarstvo osvobodilo okol realizma, skratka okol mimezisa. Tehát engem is az érdekel, ami a valóság mögött van. Mi van a vászon mögött? Tudi mene zanima, kaj je za realnostjo, kaj se skriva za platnom. Mi van az életünk látható világa mögött? Kaj je za vidljivim svetom? Mi mozgatja a gesztusainkat, a kimondott szavainkat? Kaj premika naše geste in izgovorjene besede? És Szonya képein alapvetően ezt érzékelem, hogy ő is azt kutatja, ami a mögöttes tartalom, az a tudatalatti tartalom, ami végül is meghatározza az identitásunkat. In to čutim tudi na Sonjinih slikah, da jo zanima tisto, kar je za slikami, kar je podzavestnega, kar določa našo identiteto. Ma nagyon divatos beszélnünk a nőművészetről. Danes je zelo modno govoriti o ženski umetnosti. Egy picit itt bele lehet csúszni ebbe a témakörbe, ha megnézik alaposan a képeket, hiszen felfedezhetjük ha úgy tetszik, az alkotói ént. Na teh slikah zlahka zdrsnemo na ta teren, seveda, če si temeljito ogledamo te slike, ker vidimo ta ustvarjalni jaz, ki je močno izražen. Hiszen ezek a portrék, amiket látunk, eléggé hasonlítanak egymásra. Saj se ti portreti, ki se pojavljajo, so si zelo podobni. De ugyanakkor egy általános valamiféle dumasztó világnak az abszurd megjelenítése az, ami ott van. Egyfajta oldás a humornak és a játékosságnak a feloldása, amitől az élet élhetővé válik. Mert egyébként elég iszonyú az élet. Skratka, to je na drugi strani nasplošno pa zelo tesnobno razpoloženje, skratka kaže neko absurdno doživetje oziroma doživljanje življenja, na drugi strani pa to absurdnost rahlja s humorjem in z igrivostjo, kar nam sploh omogoča, da lahko življenje živimo, ker je življenje pravzaprav neka zelo resna in težka stvar. Itt a viviszekció, boncolás, a hús, a test feldarabolása természetesen valahol a szenzualitás hártyáján. Skratka, to je vivisekcija, meso, telo na mreži oziroma na tej tančici vizualnosti. Abszolút önreflexív, méghozzá játékosan és szellemesen önreflexív, és nekem utal egy kicsit azokra mondjuk úgy nevezhetően az én korosztályomnak a festőművészeire, mint a Dr. Máriás, vagy a Bizottság együttesnek a
képzőművész tagjai, a Laca, a Vahorn világára, és ez nagyon izgalmas megnézni, hogy egy nagyon fiatal korosztály ezt hogyan tudja egyénivé tenni. Skratka, gre za apsolutno autorefleksivna dela, za igriva dela in zanimivo mi je bilo videti, kako mlajša generacija v bistvu na nek način upodablja in se na določenih točkah srečuje tudi z ustvarjanjem moje generacije. A mai képzőművészet nem egy integrált par excellence képzőművészet, hanem az interdisziplinaritás, a médiaművészet, ez mind-mind újra fogalmazódik, de ez sem egy új dolog, hiszen a 20-as évek európai avantgárdjában a képzőművészek már felfedezték az új művészetet, a filmet, a mozgóképet. És ezt most így csak tovább fejlődik, és tovább működik a Sonja idejében. Skratka, v delih Sonje se pravzaprav nadaljuje nekaj, kar se je začelo z avantgardo 20. stoletja, kjer se pojavi film in to ni neka integralna zadeva, ampak gre za interdisciplinárnost. Része a kiállításnak, és hogy csak annyit akartam még mondani, hogy ennek a kiállításnak, ahol vagyunk, az a címe, hogy Delejtelep, és a kinti az meg egy bontási terület, és tulajdonképpen ez egy ilyen delejtelep kibontása, és hogy még annyi, hogy ennek az egész delejtelepnek van egy ilyen központi motivuma, ami ez a szélforgó, és az volt az ilyen fő intenciója itt a történetnek, hogy hogyan szűkül össze az érzékelésünk a félelemtől, ami csak azért vicces, mert hogy az volt a Bernhardnak egy szövege, amelyben azt mondja, hogy még nincs teljesen sötét, és végül is hát, hogy még belecsúszunk kicsit, teljesen sötét lett, de ennyi. No, na koncu bom začela, da Bernhard ima besedilo, da ni še popolnoma temno, ampak mi izgleda smo padli že čisto not v temo, ne. Skratka, povedala je umetnica, da razstava ima dva dela. Ez a delejtelepes mit jelent? Ez nem a deleja, ez a megdelejeződni, tehát hogy be in a turbulence, hát hogy ez a őrület, vagy delejező a tekinteted, ezt mondják a lányoknak, amikor, hogy így belebolondulok. Aha, skratka, to je nekaj, kar je, kako bi prevedla ta izraz, kar te očara in omami hkrati. Skratka, gre za ta del razstave, ki te popolnoma prevzame. Moški pravijo dekletom ali ženskam, da tvoj pogled je popolnoma kakšen, no, da te čisto očara, ali prevzame, ali ne vem kaj, skratka. És hogy csak hogy bátorítom az embereket, hogy menjenek ki és nézzék meg a kintézet is. In to je zdaj prvi del razstave, drugi del je pa zunaj in vas s tem seveda vabi, da si pogledate tudi drugi del.